Ahogyan ígértem önöknek a műsor elején, telefonon keresztül itt van velünk Szávolovics Gabriella, nóta és dalénekes. Szervusz, nagyon sok szeretettel köszöntelek, és mindenekelőtt boldog új évet kívánok neked is! Szia Zoli, én is nagyon sok szeretettel köszöntelek, és mindenkit, aki a közeledben van, illetve a Heti TV csatornája előtt. Nagyon boldog új évet kívánok én is mindenkinek. Köszönjük szépen, és a beszélgetésünk fő apropója március 8-ához kötődik, hiszen második Kárpát-medencei nőnapi gála lesz Dunaföldváron. Minden részletre feltétlenül kíváncsiak vagyunk, hogy milyen műsor lesz, hiszen a tavalyi nagy siker után méltán mondhatom, hogy magasra tetted azt a bizonyos lécet. Igen, nagyon nagy siker volt a tavalyi évben a nőnapi gála műsor, és már tavaly el is döntöttük, hogy ennek lesz folytatása. Így már a tavalyi év végén elkezdtük szervezni, illetve elkezdtem szervezni a művelődési házzal fellépőkkel, úgyhogy nagyon szépen össze is állt a kép, úgyhogy megrendezzük 2025. március 8-án ismét Dunaföldváron ezt a második nőnapi gála koncertet. Kik lesznek a fellépők? Egy jogos kérdés szerintem, illetve ki lesz a kísérőzenekar? Kós Éva művésznő érkezik majd Marosvásárhelyről, elfogadta a meghívást Nyíri Szabó Sándor, érkezik ide Kapi Gábor nótáskapitány, lesz egy népzenészünk is, Vesztergán Miklós tárogatóval, én is természetesen szerepelek a fellépők sorában, és a zenekart Nyári László prímás fogja vezényelni, a műsorvezető dr. Klement Zoltán lesz majd. Úgyhogy úgy, ahogy a tavalyi évben is, polgármester úrral már beszéltem, Horváth Zsolt, Dunaföldvár polgármestere fogja majd ezt ugyanúgy megnyitni, ahogy tavaly is. Szervezek még előzetes egyeztetés alatt van, díszvendégei is lesznek a gálának. Ez egyelőre mindenféleképpen marad majd meglepetés. Úgyhogy röviden ennyi, január végétől meg lehet majd a jegyeket vásárolni, ezek már folyamatban vannak, úgyhogy igazán készen állunk. Igazából távol álljon tőlünk bármi vásárlásra felszólítás, de szigorúan tárgyilagosan, akár az elmúlt évre visszatekintünk, pillanat alatt lett telt ház. Rengeteg szervező munka áll mögött, akár csak amit most itt elmondtál, abból kisejlik, hogy mennyit dolgozol ezzel. Honnan ez a mérhetetlen energia? Jaj, hát ugye, amikor nem mondd, hogy természetes, mert jó, amikor sikeres egy rendezvény, és tényleg a tavalyi évben ez a rendezvény feltétlenül sikeresnek mondható volt, hiszen a gála koncert előtt 2 héttel már csak ilyen egy-egy pótszékre lehetett jegyet kapni. Igazán ez adja az energiát, és az a mérhetetlen szeretet, amit a közönségtől kapunk, az, hogy az ország különböző pontjairól is meglátogatják ezt a rendezvényt, tehát igazán ez adja ezt az őrületes energiát, tehát ettől olyan szívvel, lélekkel szervez az ember, ahogy csak tudja. Nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál, találkozunk akkor március 8-án, és majd természetesen szeretettel látlak itt a budapesti stúdióban is. Addig is nagyon jó munkát, nagyon jó tanulást, nagyon sok sikert kívánok neked, de úgy gondolom, hogy ez az úton tökéletesen haladsz előre, és tényleg várjuk a következő alkalmat. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, mindenkit szeretettel ölelek. Köszönöm, Zoli, köszönöm szépen, mi pedig Szávolovics Gabriellával folytatjuk. Egy kicsi ház van a domb tetején, gyere oda, édes kis angyalom. Ott leszünk boldogok, majd te meg én, ott sugr a fülemben, szeretsz nagyon. Orgona illatú most a világ, könnyeket ejteni, oly csacsiság. Egy kicsi ház van a domb tetején, gyere oda, édes, szeress velém. Orgona illatú most a világ, könnyeket ejteni, oly csacsiság. Egy kicsi ház van a domb tetején, gyere oda, édes, szeress velém. Itt van a május, és eljön a nyár, ránk mosolyog, nézd csak a tarkarét. Mindenütt orgona illata száll, úgy dobog a szívem, s az ajka még. Éljen a május, és zengjen a dal, hát
Hát jöjjön a csók, ha az est betakar, vározzak is meg a domb tetején, gyere oda, édes szeresben. Orgona illatú most a világ, könnyeket ejteni, oly csacsiság. Egy kicsi ház van a domb tetején, gyere oda, édes szeresben. Halljátok! Bátrabban egy kicsi. Na? Vagy bánat ér, ide jön az ember mindig hozzá. Azt hiszem már, a jóket sokat ér, s tetézni ti oly jól tudjátok. Öröm vagy bánat ér, ide jön az ember mindig hozzátok. A jóket sokat ér, s tetézni ti oly jól tudjátok. Mi tagadás, tele van a szívem nótával. Lelkembe belelás, gyere ide most a vonóddal. Húzzátok, húzzátok szívetekből, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csoda jó kedvet csináltok. Húzzátok, húzzátok szívetekből, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csoda jó kedvet csináltok. Húzzátok, húzzátok szívetekből, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csoda jó kedvet csináltok. Húzzátok, húzzátok szívetekből, ahogyan csak tudjátok. Cigányok, barátok, de csoda jó kedvet csináltok.